Sanyi megint megvan. Megint jönnek. Sanyi, David is itt van. David, egyszerre kettő. David nagyon nagy. Gyere jóba, meg. Na, itt van Gubecs is, megint Sanyi. Ez is szép Gubi. Az jó a tiéd. Azt a merítőt. Ez már haza. Ne. 3 kiló. Nem Gub. Én a televízió vihetem, hanem ő. Megvan. Most várjuk Davidet. Nem tud 3. Az 2, 3. 3. Jön elé ez a fiú David. Keresztbe töri a pálcát. 3 és fél van. Ez az, amit Gubics elengedett. Hát ott nekem nem szereli fel már egy bánat, jó. Igen. Vegyem ki. Igen. Vedd le róla azt a piros. Ne, Gubecs! Az legyen, nem? 3 és fél van. Mi? Na. Akkor bele kell tenni. Hozzad a merítőt. Jó. Ne, te fiú, élős. Merítem, te csak élé. Dik ez a 9, jó Isten. Meg Gubics már kivette. Fél óra. Hát nagyon nagy. Jó. Ez mi csupa állat. Vigyázz, mert felkapik. Csupa állat. Az. Sanyi, kicsik, aprók, nagyon. Igyed azt a decit, igyed. Sanyi, nagyon aprók, Sanyi. Jó, de szép. Lassan, engedj úgy, ne szard, vigyelj. Kell egy fél óra, amíg kifáll. Ja, miben van az is ott, ja? Ilyen erre is? Nincs ilyen. Igen. Ne, te fiú. Várjál, mennyit fog iszankodni. Ne, add lökjem oda. Ülj már le kamerát. Fú, mibe vagy? Ne lőd oda, ide lőd, visszazettetni. Hú, nem jön, hiába te. Ana, mindjárt megint fog, erre is, mindjárt megint. Bótat dolgozon a hely, gyú. Játszik, Sanyinak. Kobra tud nagyon. Kobra. A pipás, az igen, az vágja. Meg Jóska. Egy Jóska, ahol már. Gyere, nakoma. Jó ember, miket ezek te? Ne, vigyelj. Elég. Gyere, menj itt, vedd le. Ilyen halott az élet. Na, fotózz le is visszafele. Ez így. Hogy kajau? Azt hiszem valami amúrja. Olyanok, mint valami a... Megvan egy pár szó. Lakerál. Tudj? Nem lát a szá. Kis harog, mint a fulánkok. Csaj. Hát Franki, Na. 10. Nem csinált fénykép? Tetszik. Na várj, akkor ezt kikapcsolom, majd jövünk, fiúk. Fotót. Ó, nagyon nagy fiúk. Fotót vár.